45. ének Lóhi éjszak úrasszonya füleibe hírhatola. Vejnő hogy vígan vagyon, Kalevala díszlik nagyon, Régi szampó részecskéken, Tarkatetős törmeléken. Ezt irigy szörnyűképpen, Mind forgatja fejében, Milyen vész szelvesse végit, Mely halállal verje végig Vejnő honja népességit, Kaleviek nemzetségét. Ukkót így imádja ottan, a mennydörgőt kéri mostan. Ó, Ukkó, te felső Isten! Küld Kaleva népeire, te vasból való jegeid, acélas hegyű szegeid, vagy pusztítsd betegségekkel a gonosz hadat el, férfiait szélük zöldjén, asszonyait aklok földjén. Tuonelában volt egy vaklány. Laviatár, vénboszorkány, túni Tuoni legrosszabb leánya, Manatündérek silánya, Minden rosszaság eleje, Ezer romlásnak veleje, Kormos képe írtóztató, Bőre színe borzongató. Tuoni lánya ez a kormos, A huny szemű álomházi, Ágyát ím az útra vette, Álmát rossz helyt készítette, Háttal fordult a szeleknek, oldalkost a förmetegnek, farral a hideg fúvatnak, szembe a piros lónapnak. Jött egy szörnyű szél, kavargó, napkeletről egy zimankó, együgyűt teherbe fúvá, dagasztotta domborúvá, fátlan gyújtavány tövében, merő domtalan mezőben. Hordja méhemakzadt terhét nagy hasának súlyos teljét, hordja két vagy három hóig, hordja négy vagy öt hón által, hordja hét-nyolc hónap hosszat, kilenc álló hónap hosszat, régi nő számbételtéig, a tizedik hó feléig. Kilencedik hónap telve, a tizedik hóra kelve már a méhe megkeményszik, már kegyetlen kinnal készti, mégse szüli meg szülöttjét, nem költik ki korcsos kölykét. Átaltézi ágyát onnan, más helyre húzódik nyomban, megy a kurva könnyebbülni, tűzre való szajha szülni két kősziklának közébe, hegynek ötnek üregébe. Ott se szüli meg szülöttjét, nem költik ki korcsos kölykét. Keres hát fiadzó földet, helyet hol hasa ürülhet, csörgedező csermelyeken, ingó-bingó víztereken. Ott se lelt helyet hol szüljön, helyet hol hasa ürüljön, próbálja porony szülését, nagy hasának ürülését, vad zúgónak csorgójában, víznek vészes forgójában, három zúgó örvényében, kilenc hágónak tövében. Úgy se szüli meg szülöttjét, nem könnyíti rongya keblét. Kezd óbégatni az ocsmány, bőgni a gonosz boszorkány, már nem tudja merre menjen, költöznie hova kelljen, hasa terhét hol lerakja, fiait hol megfiazza felel Isten fellegekből, szól teremtőnk az egekből. Van a lápon egy vityilló, tengertájt a marton álló, pusztaságos pokjolában, a ma zordon szárjolában. Oda menj el megfiazni, méhet terhét távoztatni. Ott már áhítoznak téged, várton várják nemzedéked. Tuani kormos képülánya, gonosz szűz manalakába, éjszak ajtaihoz ére, homályhoni fürdőtérre, kölykeit, hogy ott kiadja, magzatait megfiadza. Lauhi éjszak úrasszonya, éjszak gyérfogú banyája, titkon fürdőjébe rejti, állóton a gőzszobába. Ne sejtse a falu népe, ne jusson a hírfülébe. Elfűti a fürdőt loppal, megenyhít is ebben lobbal, minden ajtót megken vajjal, ajtóbb sarkait szaladdal, Ajtó, hogy ne csikorduljon, ajtó sark ne nyikorogjon. Avval ő szavát im szabja, maga mondja, fölfeleli. Káve természet leánya, káve te kegyes nagyasszony, ki vagy nők közt, legrégibb nő, maga való közt, anya első, térj a tengervízbe térdig, habközibe öfkötésig. Hozd fel nyálát, sérinc halnak, menj halned, vét hozd fel onnat, kenned fenned csontközeit, engesztelned oldalait, mentened a lányt bajától, asszonyt hasa hévjajától, nagy kegyetlen kínzatától, méhe terhes munkájától. Ez, ha mind még, ó, ukkó, te főistenség, jel, hol várnak rád szorongva, hajst füledet hívásomra, lásd meg ezt a lányt bajában, asszonyt hasa hévjajában, füst között a fürdőházban, idegennél gőz szobában. Fogd aranyos buzogányod, markold meg a jobb kezeddel, hárítsd el vele a gátot, mind az ajtófélfát törd el, Térisd el teremtőnk zárját, szelt széjjel a hátsó závárt, öreg, apró hat, hogy menjen, az erőtlen megeredjen. Ott ez a cudart szemende, tuani huny szemüle ánya, Méhét már vad fiait rakja rendre a rézrojtos paplan alá, Finom ágymennyezet alá. Kilenc kölykét így vetél, egyetlen egy nyári éjjel, Egyetlen egy vesszővertén, egyetlen egy fürdőfültén, Egyetlen egy has terhéből, egy telides teliméből. Nevezgeti magzatait, rendezgeti fajzatait, mint kiki saját szülöttjét, maga termette gyümölcsét. Egyikből szerez szegezést, másikból csinál csikarást. Egyikből kanyarít köszvényt, másikból gabait görvényt. Kelést egyikből dagasztott, rühöt másikból ragasztott egyikből fenét fakasztott, másikból dögöt szalasztott. Egy maradt neve nem adva. Legutolján lett vakarcsa, ezt azonnal elkergette, varázslónak vízbe vette, nyírkos völgybe megtevőnek, mindenhol irigykedőnek. Lóhi éjszak rendeli a többit oda, párás földnyelv párkányára, enyhe félsziget fokára uszítja dühös dögeit, küld különös korságokat, vejnő népét elveszteni, kalef hagyját meghalatni. Sinlik vejnöle vidéke, kornyados kalevnek népe. Nevük is nevezhetetlen különös betegségekben. Alattuk a padló korhad, a lepedő rájuk rothad. Ott az öreg vejnemőjnen, főfő -fő táltos mindétiglen, hogy menteni a fejeket, leszedni a lelkek láncát, megyen tuonival csatázni, betegséggel harcra szállni. Készít fürdőt, jó meleget, vesszőlésre fűt köveket, inos-finos aprófával, hasábfával, vízhortával viszi a vizet takarva, titokban a vesszőt hordja, gőzli vesszejét a jelest, enyhíti a százlevelest. Csap legottan fürdőt fényest, forral, mint a méz oly édest. A forró kövek fölébe, égő sziklák teteibe, szóval mondja, ilyeténnel, im beszéle így beszéddel. Jár ide Istenem fürödni, ég öregje melegedni, egészséget izmosítni, békességet biztosítni. Olsd el ezt a szörnyű szikrát, bonst fel ezt a szörnyű rontást, jó fürdőt a földre juttas, rossz fürdőket messze futtas. Gyermekit, hogy ne gyötörjék, teremtményidet ne törjék. Mind, ami vizet locsolok, e forró kövek fölibe. Változzon át mézét édes ízzé föccsenjen szét, mint folyó a méz buzogjon, édes íz, mint tó zuhogjon, köves kájhánk oldalain, mohos gőzfürdőnk falain. Nem falnak fel ártatlanul, nem ölnek le kortalanul, nagy teremtőnk, ha nem enged, Istenünk halára nem vet. Ha ki falna ártatlanul, szálljon szava önszájába, fejére gonosz bűbája, gondolata önmagára. Én bennem, ha nincsen lélek, ereje ukkó gyermekének, csúffá tenni a csinálmányt, elhárítani az ármányt, vagyon ukkóban magában, föllegeknek főúrában, fia felhők köztlakóban, burhanyókon országlóban. Ó, ukkó, te fölső Isten, Istenünk a föllegekben, jelhol várnak rád szorongva, hajolj hozzánk hívásunkra, kínjainkat észrevenned, veszélyünknek végit vetned, sok csinálmányt csúfát tenned, rossz ragadványt széjjel szedned. Küldj kardot nekem tüzeset, villogóvasat jeleset, gonoszokat tönkretennem, irígyeket földhöz vernem, bízom a bajokat szére, a kínokat tágas térre. Odaűzöm a kínokat, oda bájolom a bajokat, Kövespincék közepébe, vasrakásnak rejtekébe, kőszálakat szaggatniuk, szírteket szorongatniuk. Kő a kintól nem sír, nem ri, bajt a szikla meg nem sinli, bár sokat reálja hánynak, számlálatlan számot szánnak. Tuoni lánya, kór tündére, kifelültél felültél kór kövére, három víznek egybe folytán, három érnek eloszoltán, ott örlöd a kórköveket, kórhegyeket hengergeted, jövel, gyűjtsd a kórt rakásba, kék malomkő méhasába, vagy vezesd a vízbe őket, tenger mélységébe löked, széltől el nem érhetőbe, naptól át nem süthetőbe. Ez, ha mind elégtelen még, korleány, kegyes kisasszony, sebleány, jeles úrasszony, te is jöjj el, véle kej fel egészséget izmosítni, békességet biztosítni. Tedd a kort, hogy ne kínozzon, tedd a seb, hogy ne sajogjon, a beteg, hogy bírja fektét, nyavajás, nyugton várja keltét, törődött az óra teltét, sérült, mozgathassa testét. Kösd a kort a káforkába, Rejsd a bajt a rézvékába, vidd a kórokat odáig, szállítsd el a bajt egy szálig, korságnunknak közepére, korsághegy meredekére. Főzd meg mind a kort legottan, pirinyó kiskatlanokban, egy ujjal beérhetőben, egy hüvelykel mérhetőkben. Kő van ott a dom tetején, lyuk vagyon a kő közepén, fúró valamelyet fúrtak, nagy foggal, amelyet túrtak, oda nyomd a korságokat, bújtogasd a bősz bajokat, a szilajkínokat, borítsd a beteg napokat, éjjel meg sem ukkanókul, nappal meg sem oszanókul. Ott az öreg vejnemőjnen, főfő -fő, táltos mindétiglen, sérvekre vajat keneget, mind megönti a sebeket, kilenc kilencféle kantaírral, nyolcféle bűbájos zsírral, mondja szóval, ilyeténnel, ím beszéle í beszéddel. Ó, ukkó, te fölső isten, öreg ember fönn a keletről a felhőd gerjezd, Éjszakról is indíts terhest, nyugatról borudat küld el, essél mézzel, essél vízzel, kenőcsül a kóros helyre, öntésül a sajgó sebre. Tőlem semmi ki nem telne, ha nincs alkotóm kegyelme. Adj, ó, alkotóm kegyelmet, hozz, ó, Isten engedelmet. Magam nézvén néző szemmel, fogván, fejűről, kezemmel, bűvös számból ráfúvalván, lelkemből reál hol kezem nem érintheti, érjék Istennek kezei, hova nem bír nyúlni újjom, alkotómnak újja nyúljon. Isten újja ékesebb is, teremtőm tenyere szebb is. Jövel alkotóm javalni, Isten igéit szavalni, mindenható orvosolni. Tedd éjszaka éppé jóvá, nappal frissé virítóvá, felül fájdalom ne fogja, kor közepén ne kínozza, szúrás szívére ne szálljon, egy fikarc nyit, hogy ne fájjon, még gyöngecskén se gyötörje, még világ világul lészen, hold aranylik fenn az égen. Komoly öregvej nem öjnen, örök táltos mindét illen, Csúfátette a csinálmányt, rontásokkal rendre elbánt, téteményeket tovatolt, gonosz bűbájt, megurusolt, Népét megmenté haláltól, Kaleve nemzetét a kártól.